Szeretsz játszani? Nem vagy egyedül. Egy amerikai felmérés szerint az emberek 2/3 játszik kisebb-nagyobb gyakorisággal videójátékokkal. És amit talán nem gondoltunk volna, a játékosok 45%-a nő. Az pedig még kevésbé ismert, hogy az LMBTQ témák és karakterek hogyan jelentek meg az évtizedek során a játékokban. Hát lássuk! A videójátékok hőskora LMBTQ szemmel nem volt hősies, mert fura figurákként gyakran homofób vagy transzfób módon ábrázoltak minket, már ha egyáltalán megjelentünk. A nyugati játékokat ugyanis erősen cenzúrázták. A nagyon kevés LMBTQ témát érintő nyugati játékok egyike az 1985-ös Rocky Horror Picture Show volt, amit az azonos című musical inspirált. A játék célja, hogy különböző feladványok teljesítésével kimeneküljünk egy kastélyból, mielőtt az visszarepül a transzszexuális bolygóra. Japánban többet megengedtek a kiadók, de jellemzően náluk sem volt pozitív az ábrázolás. A Streets of Rage 3-ban például Ash egy látványosan meleg ellenfél, akit a játék viccként kezel, ugyanúgy, mint a harcos kengurut. Az első transz karakterként azonosítható szereplő Birdo a Super Mario Bros. 2-ből. Az eredeti leírás szerint a srác lánynak képzeli magát, és tojásokat köp a szájából. Jobban szereti, ha Birdettának hívják. Később egyértelműen női karakterként tért vissza a Mushroom Kingdomban, és a Mario világ állandó tagjává vált. Az 1989-es Final Fight játékban transznőket láthatunk Poison és Roxy személyében. Eredetileg cisznők lettek volna, de a kiadó problémásnak találta a nők elleni erőszakot, transznők esetében viszont ez rendben volt szerintük. Az amerikai verziót amúgy cenzúrázták, ott 2 pasassal helyettesítették őket. Az első olyan játék, amiben LMBTQ a főszereplő, a Caper in the Castle. Itt egy világhírű leszbikus detektívet alakítunk, aki egy drag queen elrablásának ügyében nyomoz. A játékot jótékonysági céllal terjesztették, hogy adományokat gyűjtsenek AIDS szervezeteknek. Később kiadták hetero változatban is. A játék online is játszható, link a videó alatti leírásban. Az 1998-as Fallout 2 egy nyílt világú játék, amelynek alapeleme a szabadság, és ez a szexualitásra is vonatkozik. Még meleg esküvő is van benne. A játék vezető fejlesztője Tim Kaine, egyébként meleg és ma már boldog házas. És ezzel el is érkeztünk a 21. század elejére, amikor a gamer kultúra kiteljesedett. A gamer a videójátékok megjelenése előtt olyan embert jelentett, aki táblás hadijátékokkal vagy asztali szerepjátékokkal játszik. A gamer manapság nem csak videójátékos, hanem egy teljes szubkultúra tagja, saját kifejezésekkel, fórumokkal, hírességekkel, gyűjtői kiadásokkal, játékos találkozókkal. Sajnos a gamer lét visszásságoktól sem mentes. Például ez egy erősen maszkulin kultúra, ami érthető, mert kezdetben főleg férfiak játszottak. De ezzel olyasmi is együtt járhat, mint a másik ember vagy a gép mindenáron való legyőzése, az alkalmi játékosok lenézése, a kisebbségekhez való negatív hozzáállás, a szexizmus. Na de nézzük inkább a pozitív példákat. 2000-ben jelent meg a Sims, ami egy életszimulátor játék, aféle virtuális babaház. Hatalmas sikert aratott, több folytatás és kiegészítés is elkészült hozzá. Már a legelső részben voltak meleg románcok, bár a megjelenés előtt ezt ki akarták venni, de egy meleg fejlesztő véletlenül bennehagyta. A bemutatón 2 női sim egyszer csak csókolózni kezdett, ami váratlan sikert aratott, így a meleg kapcsolatokat bennehagyták a játékban. A második résztől kezdve van élettársi viszony is, a harmadik pedig már teljesen egyenrangúan kezeli az azonos nemű párokat. A kanadai BioWare játékai már mélyen integrálják az LMBTQ karaktereket a történetbe, a romantikus szálak pedig kiemelten fontosak, különösen a későbbi játékaikban. A 2003-as Star Wars Knights of the Old Republic című játékban jelenik meg Juhani, a leszbikus, de nem ember karakter, akivel a főszereplő románcba tud keveredni. We're out of the game for now, but I'll find a way back in. I believe in you, Shepard. I am with you every step of the way.
A BioWare első igazán sikeres saját világa a Mass Effect volt. Jól kidolgozott biszexuális románccal és intim, szexi jelenetekkel. Bár a dolog trükkös, mert Liara nem ember, és szigorúan neme sincs. A Mass Effect 3-ban viszont már egyértelmű melegszál is van. A Dragon Age-ben Liliana biszexuális, a későbbi részekben pedig kapunk meleg és transz karaktereket is. Ez egyike a kevés mainstream játékoknak, ahol korrekt transz férfi ábrázolást találunk. Did you always know? Yes. It's not the most fortunate thing to know about yourself growing up in Tevinter one rung above slavery. In Kunadar, Krem would be an Akunathak. That's what we call someone born one gender but living like another. And Kunari don't treat those Akun people any differently than a real man. They are real men, just like you are. Akkor most lépjünk egy kicsit hátrébb, és elemezzük ezeket a karakterábrázolásokat. Az egyik fontos szempont, hogy az adott szereplő mennyire áll közel a játékoshoz. Ha egy kósza, nem játékos karakterről van szó, akkor kérdés, hogy mennyire nyilvánvaló az LMBTQ-sága. Sok játékosnak fel sem tűnnek, vagy soha nem találkoznak ezekkel a mellékszálakkal. Ha a játékos társáról van szó, akkor már nehéz elhatárolódni. A legmagasabb fok pedig a maga a főszereplő LMBTQ karakter. Itt további szempont, hogy a főszereplő szexualitása adott-e, vagy a játékos által választható. Gyakran azzal veszik el az ábrázolás élét, hogy az adott karakter nem ember, vagy egyszerűen mindenki biszex, ami szintén nem reális. Az is megfigyelhető, hogy fiú-fiú románc kevésbé jelenik meg, mint a lányok közötti. Ez gyakran még mindig nagyobb tabu. Bár mindig is léteztek, 2010 körül váltak jelentőssé az indie, azaz a nagy kiadóktól független játékok. Ezekben az alkotásokban sokkal bátrabb tartalmakkal találkozhatunk. Például a Dysphoria című minimalista játékot egy transznő fejlesztette a tranzícióval kapcsolatos tapasztalatairól. A játék szándékosan kényelmetlen érzést közvetít, ezzel adja át az üzenetét. Ingyen elérhető és gyorsan végigjátszható, a linket a leírásban találjátok. A visual novel, avagy interaktív regény eredetileg japán műfaj, de nyugaton is népszerűvé vált. Itt a művészi, történetmesélős aspektuson van a hangsúly, és gyakran specifikus csoportokhoz szól, így nagyon sok LMBTQ tartalommal is találkozhatunk ebben a műfajban. Két példa a Heaven Will Be Mine és a Gender Wrecked. Érdekes műfajt képviselnek a randi szimulátorok, amikből természetesen van meleg verzió is, például a Dream Daddy, Butterfly Soup vagy Long Story. Bár a mainstream játékokban még manapság is kockázatos megosztó tartalmakat tenni, a sokszínűség egyértelműen terjed. Például a 2018-as Assassin's Creed Odyssey-ben minden románcolható karakter meghódítható, a főszereplő karakterünk nemétől függetlenül. I want you, Cassandra. Here, now, under the stars. I've wanted you since I laid eyes on you. A Sims 4-ben 2016-tól már transz karaktereket is alkothatunk, személyre szabva a testüket és az identitásukat. 2019 nyarán pedig apró Pride kiegészítő jelent meg. A Borderlands sorozatban teljesen őrült, de jól megírt meleg, leszbikus, bi és aszexuális karakterekkel találkozhatunk. A többségi gamer kultúráról való részleges vagy teljes elhatárolódás jegyében keletkezett a gamer kultúra, ami biztonságos teret jelent az LMBTQ játékosoknak. A transz embereknek különösen fontos lehet a nem elfogadó környezettől való menekülés és a valódi nemük megélése virtuális térben. Nem véletlen, hogy a transzok között kiemelkedően magas a játékosok száma. A gamereknek megvannak a saját online és offline közösségeik, konferenciájuk, valamint lobbiznak is azért, hogy több és életszerűbb LMBTQ tartalom és karakter kerüljön a játékokba. Hát itt tartunk most. Ha úgy érzed, valami fontos kimaradt, írj kommentet, és persze ne felejts el feliratkozni a csatornánkra. Jó játékot mindenkinek!